Sziasztok! Na, hát körülbelül 90%-ban elkészült a konyhaszekrény beszerelése előtti állapottal, vagy állapotot tekintve, úgyhogy gondoltam, hogy megmutatom, tehát kész van a falburkolás, amint látjátok, ugye lent van a padló, ezt már azt hiszem, hogy láttátok, tehát le van téve a padló, le vannak téve a sarkok, az oldalsó sarkok meg vannak csinálva, egy-kettő kimaradt még, azt még majd megcsináljuk később. Azt láthatjátok, hogy ilyen módszerrel a csőhöz támaszgattuk ki a frisset, tehát ezt most csináltuk még, ez egészen friss. Ilyen módszerrel kell ugye kitámaszgatni azért, hogy a ragasztó megfogja, és akkor ezt egy ilyen 24 órát így szoktuk tartani. Itt láthatjátok az ablaknál, hogy oldottuk meg. Ugye itt is ugyanaz, hogy ki kell ilyen rudakkal támasztani, mert hogy másképp nem megy, és gondoljátok el, hogy az egész falnál ugyanígy, tehát ezeket is ugyanígy kellett megcsinálni. Itt láthatjátok, hogy itt ki is van glettelve, tehát fagitte itt kigletteltük a maradékot. Ugyanis képzeljétek el, hogy úgy jött ki a lépés, hogy kellett volna még vennünk egy csomaggal ahhoz, hogy itt is egészekből szépen meg tudjuk csinálni, ami tökéletesen értelmetlen lett volna, hiszen oda úgyis szekrény kerül, tehát ezt a részét nem lehet majd látni, mert ide szekrény kerül végig, úgyhogy ezt szépen a maradékokból kvázi összetákoltuk, és akkor így oldottuk meg, hogy ilyen, majd ott még a ragasztó le lesz róla szedve, le lehet róla majd nedves rongyra egyébként utólag is szedni, és hát a sarkok azok azért ilyen idétlenek, azért állnak ilyen idétlenül el a faltól, mert hát itt tudjátok, hogy egy derékszög nincsen, tehát ez egy panellakás, aki élt már panelba vagy ott él, az pontosan tudja, hogy itt derékszög az nukú, tehát itt eláll minden a faltól, itt semmit nem tud szépen megcsinálni, úgyhogy ide kerül még majd, itt van még egy rés, itt az ajtónál, oda kerül még majd valamilyen műanyagelem, és akkor ide kerül még majd egy sarok. Csak annyi, hogy 2 centist kell, nem 3 centiset, úgyhogy a 3 centiset máshoz fogjuk felhasználni. Itt még az ablaknál, ide fog még kerülni oda a csúnya részre, még oda fog majd kerülni, ez le lehet festve, és akkor ide bekerül a sarok, és akkor itt csak maximum 2-3 centi fog kilátszani. Illetve ez van még hátra, hogy itt az áramot majd bekössem rendesen, ez itt el lesz vágva, tehát valahol itt el lesz vágva, föl lesz szerelve rendesen egy vagy több darabos ajzat, majd meglátom. Úgyhogy az ott meg lesz majd csinálva. Ugye az majd akkor fog kiderülni, hogy hogyan lesz, hogyha majd felraktuk a szekrényeket, pontosan eldől, hogy mi hova kerül. Ugye nyilvánvalóan itt elkezdjük majd a mosogatóval a szekrényt összerakni. Egyébként ez ma-holnap el is fog kezdődni, és akkor szépen majd minden szekrény a helyére kerül, és akkor meglátjuk, hogy az áramnak is mi lesz a sorsa, hova fog esni, stb. De minden esetre bevezettük szépen a fal alá, tehát a burkolat alá van vezetve szépen, úgyhogy az ott meg van csinálva rendesen, úgyhogy oda majd föl lesz téve egy ajzat. Úgyhogy ilyen lett, srácok, hát ennek a kamerának mondjuk nem túl nagy a látószöge, de azért próbálom megmutatni, hogy így néz ki egyben a dolog. Hát nézzétek, ezt mi csináltuk, tehát a munka része teljesen ingyen van. Tehát itt az ablaknál is látjátok, alulra tettünk oda is sarkat, úgyhogy ott is meg van csinálva. Így tudtunk spórolni, hogy mit csináltuk. Ez maradt az előző, csak lefestettük a plafont, maradt ez a szivacsos megoldás, hát ez van. Tehát ezt így oldottuk meg, illetve hát nyilván lefestésre kerülnek az ajtókeretek, és ide nem fog visszakerülni ajtó. Tehát ez most már így fog maradni. Ajtó nem fog visszakerülni, még ezzel az üvegen gondolkodok, hogy lehet, hogy ezt ki kéne cserélni, de ez annyira nem mérvadó, úgyhogy szerintem nem valószínű, hogy ezzel foglalkozunk. Jó, úgyhogy következik a konyhabútornak a szerelése, össze fogjuk szerelni, már nézegetjük a munkalapokat, úgyhogy ki fog majd derülni az is, hogy milyen munkalap kerül rá, hogy színben, meg mit tudom én, passzoljon. A mosogatóban is már törjük a fejünket, hogy milyen lesz, azt már tudjuk, hogy nem hagyományos lesz, tehát nem ez a hagyományos lemez mosogató lesz, az már szinte 100%, úgyhogy így próbáljuk megoldani. Hát srácok, ahhoz képest, hogy mit csináltuk, szerintem jó lett, nincsen ennek semmi baja. Szerintem, ha hívunk embert, aki ezt megcsinálja, ő sem biztos, hogy jobban meg tudta volna oldani.
Hát amit látjátok, most ideiglenes állapotok vannak, kempingezünk gyakorlatilag, mosógép, minden csak így szana szét, a sütőt is így használjuk most jelenleg, de az is be lesz építve a konyhaszekrénybe, szóval megvan neki a helye, meg majd az indukciós sütő is be lesz építve, és akkor úgy fogjuk használni. Hát így talán így tudnám távolabbról egy kicsit egy összképet kapjatok, nagyjából így tudnám megmutatni a dolgot, úgyhogy így néz ki, szerintem nem lesz rossz. Ja igen, a burkolatról annyit, hogy olcsó megoldást kerestünk, és olyat, ami azért használható az olcsóság ellenére. Ez sima falburkoló, ez volt a legolcsóbb megoldás, tehát ez szobai falburkoló gyakorlatilag. Ugye konyhában elvileg nem túl ideális. Következőt csináltam, fogtam, csap alá tettem úgy, ahogy van, és mint az állat elkezdtem kézzel sikálni, tehát gyakorlatilag csináltam egy olyan tesztet, amit a gyárakban szoktak csinálni, hogy ilyen, nem is tudom, elavulás teszt, tehát ami ilyen, mit tudom én, néhány percnyi folyamatos vízfolyatásnak tettem ki, és közben dörzsöltem, hogy ugye az anyaga is lejön, mert ugye ez elvileg papír. Hát a gyakorlatban úgy nézett ki, srácok, hogy semmi baja nem lett az egésznek, úgyhogy folyamatosan a csapból folyattam rá vizet. Úgyhogy szerintem a gőz se fog nagy kárt tenni benne. Annyi volt, hogy a szélein ott kicsit megindult, ugye aláfolyás volt, éppen ezért úgy csináltuk meg, hogy ahol szélek vannak, ugye itt a műanyag alatt, ott a széleket lekentük. Tehát le lett lakkal kenve a történet, úgyhogy onnantól kezdve, illetve nem is lakkal, hanem olyan lazúrral, ami vízálló, azt szintén teszteltük egy ilyen darabon egyébként, lelazúroztuk, és megnéztük, hogy teljesen vízálló az a lazúr. Na azzal szépen itt a szélek le lettek kenve, tehát tudjátok, ahol el van vágva, mert itt ez alatt vannak a vágott végek, ott a vágási éleket végigkentük ezzel a vízálló lazúrral, és úgy került még rá pluszba ez a műanyag sarok, úgyhogy én azt gondolom, hogy nem lesz gond. Nem lesz gond a párával, nem fog feljönni, és semmi egyéb, és ugyanakkor egy olcsó, jó megoldást kaptunk. Még azt is meg lehet csinálni, hogyha ráfröccsen valami, akkor le lehet törölgetni, stb. Ezt kipróbáltuk, hát a ragasztót is lehetett szedni róla. Ott maradt egyedül ott az a gép, de mondom, azt simán le lehet nedves rongyjal szedni, és az majd utólag meg lesz. Hát ennyire első körben így sikerült, de az is rendben lesz majd, úgyhogy azt is le fogjuk szedni. Arról nem beszél, hogy úgyis szekrény kerül, szóval nem egy nagy vasszíz, de az nem egy nagy történet. Úgyhogy azt gondolom, srácok, hogy rendben lesz ez a fal. Nem is festettük le lazúrral, meg ilyenekkel, teljesen fölöslegesnek tartottuk, kiadásilag is, meg minden egyéb szempontból, az egy elég nagy pluszköltség lett volna. Úgyhogy így meg gyakorlatilag nagyon olcsón megúsztuk, hát viszonylagosan nagyon olcsón megúsztuk az egészet így, hogy gyakorlatilag magunknak megcsináltuk, és akkor ezzel a falburkolóval. Úgyhogy szerintem ez teljesen rendben lesz. Na, hát akkor legközelebb már akkor jelentkezem, amikor benne lesz a konyhabútor is, úgyhogy elkezdjük szerelgetni, és akkor rakjuk be, és akkor pár nap múlva jelentkezem vele, és megmutatom, hogy milyen lett. Addig is sziasztok!